church is close now. Jó. Nothing. George's Museum for the young and less young. Local museum, artisan workshop, exhibition hall. Exceptional summer event. Meet No-No the robot and take part in his treasure hunt. Okay. Museum entrance. Okay, now I'm intrigued. Körülnézek itt alaposan. They didn't forget to leave their little gifts everywhere. I should keep an eye on the time. This house no longer serves as a vicarage. If the full letterbox is anything, the devotees deteriorated his facade to intimidate him. I'm on the right track. Óra, oké. You are on one of the highest points of St. Exel. The Assumption Church was built against the edge of this cliff. This panorama has become an emblematic place for those who like to observe the flora and wildlife of the region. Itt is van szemetes. Oké, fasza. Hogy állunk? 5/6. Jó, hát telik be az inventory. Wow, I finally got there. St. Exel Church. Oké, azt mondja, hogy körülnézek gyors az udvarba. Fasza. Folyamatosan támadnak ezek a mocskok. Today a reader, tomorrow a leader. Well, they made sure to enjoy today. Oké. Azt mondja, hogy jó, meg vagyunk, szuper. That's one elaborate sundial. Despite its look, I'm sure people can still use it. But I have a watch. Most szia, szép jó reggelt. Mi újság van? Ja, tegnap újra kezdtem offline, mert kicsit szerintem, tudod, nem figyeltem néha oda, amit mond a csaj, így a streambe. Ezt most jobban nézem, és sokkal áttekintetőbb, sokkal jobban értem a sztorit. Meg itt nincsenek össze-vissza a questek, mert teljesen azt kell csinálni, mert sorba írja itt a küldetéseket a játék. És hogyha úgy van csinálva, akkor úgy tök szépen felépül a sztori. Aztán majd arra is, annak is fogom a végigjátszás videóját felrakni, ugye nem az eddigi streamet, és akkor innen meg a streambe folytatom azt a részt. This smell of dust and candles. No doubt I'm on the right track. Úgyhogy megpróbálok szépen sorba menni, mert itt tök jó. Storage room. A raktár, ugye ez a raktár, ami zárva van nekünk, oké. Egyszer.
Koroi, szia, szép jó reggelt. This setup looks recent. They probably did it just before the attack on the village. Okay, have some courage, Elise. Egyébként így összeszedve, ez a sztori, ez mocskos jó lett, amit kitaláltak ennek a játéknak. Pont azt mondtam így tegnap, hogy jó kis játék lett ez. Hat per 6. Na hát ez pont nem jó így, mert nem fér bele más táskába. Na mindegy, menjünk tovább, ez mi? Transept. Ez az. Tomb of Father Roald, abbot who watched over the population of St. Exel. He dedicated his life to the village and the population. He distinguished himself in particular by his taste for religious, spiritual, and cultural texts. The large library of the Assumption Church is in his image. Oké, új nyom, azt mondja a világító torony. Igen, a nyomokban van, és akkor kell nekünk egy olyan, hogy szekta. Elvileg a templom. Igen, ez az. Vándorsolyom, szia, nyomozunk, igen, délelőtt nyomozunk. Délután meg a Steel Risingot fogom tovább ütni. Cemetery. It has been condemned by the sect. Azt most mind a kettőnek adok egy nagyobb óraszámot, most ezt megpróbálom végigvinni. Szaflanút, szép jó reggelt! Shit. What are they doing here? I'm not sure I really want to know. Remékelt Sherlock Holmes játékot fogom megvenni egy nyomozós játékból. Nekem megvolt az a kiindulás tapjány, csak nem vittem még, majd egyszer meg arra szállnak időt, azt hiszem azóta talán van hozzá magyarítás is. Nohorbi, jó reggelt, szia! Gabe, neked is jó reggelt, szia! Oké. Kapkodok, mert annyi fontos információnk van, és abból épül fel az egész, ugye? The Angel and the Newborn, unknown artist. This statue is incredible. Füves, szép jó reggelt! Kaptál egy szót ajándékba, egy homától kapjóz, majd várlak oda is. Ja, tőled kaptam? Köszi szépen. Ja jó, persze, mindenképpen. Ezt szoktam benézni így reggelente, amikor én nem kezdek még adást. I am gonna need a key for this one. Úgyis jön majd a új kód. A Krappától kérdeztem egyébként, hogyha úgy van, hogy nincsenek meg a játszótársra, akkor már te a közös kód. Mástól? Jó van. Top egy város lesz. Ja, japán AC srácok, jó lesz. De 3 AC-t csinálnak egy időbe. Ezt vágjátok? Ja, és folytatják ezt a RPG rendszerű témát. Visszakanyarodnak az Odyssey-hez. Mit mondtam nektek? Nekem az Odyssey a kedvencem. Látjátok, ezt tudták a készítők, és vissza is kanyarodnak oda. Az Odyssey stábja csinálja ezeket az AC-kat. Szak, jó reggelt! I understand why the most basic things, like having babies, has been taken from us. Úgyhogy király lesz. That required so much sacrifice is still not content. The village kids have had it easy for too long. They need to share our burden. It talked to me and asked to surrender them to its will. Pillanat, mindjárt olvasom a csetet, srácok. Generations have forgotten how this village was built. It is time for a history lesson. Ez ideje a történelem órának. To display each person we send to see. In their anonymity, they remind us of the road still to be enjoyed. But be reassured, my devotees, this road is coming to an end. I found a way to communicate with our protector. He has chosen me as its vessel and talked to me so many times. I will finally be able to answer. A few of us were meeting secretly in preparation for our next and last action.
It will all be revealed to you tonight after the festivities. Do not enter the crypt yet. I have the answers you have all been looking for. I will remove this poison from our life. Oké, na. Oké, itt vagyok, olvasom. Azt mondja, hogy az Immortals, és jön újra, igen. Fogja tolni tutira, de csak kodos egyszer megy, aztán utána sose. Nem, amikor megjelent ez a legutóbbi kód, ami nekem is megvan, akkor azzal elég sokat játszott szerintem. Mondjuk én úgy akarok a kóddal játszani, Füves, hogy nem is inkább, ugye kicsit célkitűzésben megyek ilyen progressz jellegűen, hogy ne legyen rage, és a fegyvereket fel fogom húzni 50-es szintre, mert ugye 50-es szokott a max lenni, és akkor mindig cserélgettem őket, amikor egyet felhúztam, akkor kicserélem. Aztán szerintem én úgy fogom játszani majd a módot. Azt mondja, nagyon gáz, hogy kodszintű játék lett az AC-ból. Hogy érted, Mosré, hogy kodszintű játék lett az AC-ból? Azt mondja, Zaki, miért a Valhalla már elkanyarodott a Odyssey-től? Zaki, a Odyssey-ben az RPG rendszer nekem azért tetszett jobban, mert ott ugye minden egyes páncéldaragot minden testre tudtál szabni, hogy mit rakjál rá, milyen statot, és ugye nekem azt tetszett benne, hogy sokkal jobban ki tudtál hozni egy buildet, mert a Valhalla az egy szép játék volt, de Valhallával az volt a baj, hogy teljesen mindegy volt, milyen páncélt veszel fel. Voltak ugye set bónuszok, de olyan kevés izét adott, olyan, mit tudom én, nem volt érezhető a különbség a szettek között erőbe. Mert nem volt az, hogy mondjuk az egyikkel baszó damage-et csinálok mondjuk egy milli kétkezes kardos build-el, a másikkal meg mondjuk egy izébe, egy ilyen asszaszinkodásba, mert teljesen mindegy volt, milyen fegyvert veszek fel, mindegyiknek a végdamage az közel ugyanannyi volt, és csak egy-két damage pontba tért el a végeredmény, amit kitolt, és az Odyssey-ben viszont ott lehetett írtózatos izéket csinálni, build különbségeket, nekem az azért tetszett jobban. Azért mondom, hogy kicsit elkanyarodott. Ott ugye teljesen más volt már az egésznek a felfogása szerintem. Mire sem még ránézek, de a többi nem nagyon érdekel. Engem úgy fog érdekelni az AC. Stájtak edden, igen. Ja, a gép mielőbbi felgyógyulás majd. Magyar Skiúr, szép jó reggelt, szia! Rage nélkül kód nem létezik. Hát attól függ már, hogyha ilyen progresszelni fogom a játékot, akkor végül is miért ne. Lacika, jó reggelt, szia! Zadir, szép jó reggelt neked is, szia, üdvözöllek! Arra gondolok kod alatt, hogy futószalagon gyártják, hangulata meg nem nagyon van, főleg nem AC. A hangulata igazából a Valhallának is nekem bődületes hangulata volt, mert emlékszek, hogy pont ilyen karácsonytáján jött ki, azt leültem egy 20-ba, azt toltam, le se bírtam rakni. Az, hogy az AC-kat kiegészítőkkel nem nagyon szabad szerintem tunkolni, mert az már úgy repetitívvé tette nekem, de az egész sztori, amikor még új a látvány, új minden, akkor bődületes szokott nekem lenni. A Valhalla az egy jó emlék volt, az utóbbi két kiegészítővel már nem foglalkoztam annyira, mert onnantól nekem már nem volt benne igazából semmi. De hát ez olyan, hogy kinek mi tudod, most ez a sajátos véleményem. Kellemes vasárnapot neked is, Zadir! Az utolsó játszik, ami érdekes volt, az Origin. Az Originnek a harcrendszere nem volt még fejlett, de nekem az Odyssey a best idáig. De mint mondtam, ez a személyes véleményem. De csak azért, mert hogyha én az Odyssey-be akartam egy baszó Hunter buildet csinálni, akkor meg tudtam csinálni, mert úgy, ahogy a gép bírja, lehetett engrévelni, és nagyon durva, hogy lehetett egy olyan működőképes Hunter buildet csinálni, ami mérföldekkel mondjuk teljesen ellentment mondjuk egy fegyveres, egy mondjuk melee buildnek, de látványos volt. Nekem tetszett. Jó reggelt, reggeli horror, ez tetszik, hozok kaját, már meg is jött a étvágyam. Jó reggelt, harcos, szia, köszönöm szépen a cheert.
Ja, egyébként az AC-t, igazából a Pisti az jól mondta tegnap a AC-val kapcsolatban, hogy ugye aki nagy AC fan, annak teljesen mindegy, hogy milyen AC fog jönni, annak tetszeni fog az AC, mert AC. Én is valahol így vagyok, hogy nem vagyok hűde nagy AC fan, de mégis vagyok annyira AC fan, hogy nekem is, ugye én élek halok az RPG-kért, és tök mindegy, hogy milyen RPG jön. Hogyha mondjuk nem AC jönne, de jön egy RPG, ezt én meg szoktam nézni, ránézek és végigviszem, és akkor utána alkotok róla egy sajátos véleményt. Például itt ez a Steel Rising, ugye RPG játék, Souls elemekkel, nem egy kimondott 100%-os Souls, és nem is annyira nehéz a játék, de mégis a magas stílusjegyeibe, amit hordoz, abban nekem baromira tetszik a játék. Pedig ugye, mint láttátok, tényleg nem egy nehéz játék, szóval nem egy nagy kihívás van benne, de mégis ugye ez a kulcs szó nálam, hogy szórakoztató, és onnantól kezdve, hogy szórakoztató, jól érzem magam benne a világába, onnantól engem megvett igazából. Ja, az AC is ugyanez, hogy alkottak benne egy tök szép színes, látványos világot, mondjuk történelemhű világot, teszem azt, és abban én el fogok mókolni, mert az nekem tetszeni fog, nekem ennyi a cél. Az összeime iszonyatosan ismétlődő volt, 3-szor kezdtem neki, és nem kötött már le, unalmas volt, de igen, ez pedig az én véleményem. Hát igen, Laci, ezért mondom, hogy mindenkinek a saját véleménye, hogy nekem bejövős. It is during the night when I prepare the mass that I hear them. Isn't the crypt supposed to be unlocked only once a year? The door is locked up tight when I want to access it. Szóval én csak az Origins-szel játszottam, nekem az, meg úgy általában a Ubisoft Open World elég volt. Ja, világos. A Division 2 azt tetszett, azt imádtam, csak én mondom, amikor nagyon high-tech lett ott a cucc, én akkor hagytam abba a Division-t amúgy. Interesting. This book traces the entire history of the church and the creation of this cross. I'll take it with me for my bedtime reading. This church seems to hide a lot of secrets from me. Oké, elviszik a könyvet magunkkal, ugye? Menj aludni és tanulmányozz a templomi könyvet. It was created in honor of the people who participated in the prosperity of St. Exel. Looking more closely at the cross, one has the impression that some parts can be interlocked on the sides. Oké, eddig ez fasza. A Division volt már. Torony time játékok, hát végül is igen. Meg is veszem. Én az AC-kat fog... Figyeljetek srácok, egyébként ezért mondom, hogy ezért jó a stream, mert valamit úgy nem adnál ki rá pénzt. Mikor a szép jó reggelt, szia! Itt az AC-k úgyis le fognak pörögni, meg tudjátok nézni, tudtok róla alkotni egy sajátos véleményt. Én azt mondom nektek, hogy majd lejátszuk így úgymond együtt. Csinálunk majd baszó buildet, aztán toljuk, aztán akkor tényleg az lesz, hogy az alapján esetleg mindenki el tudja dönteni, hogy neki most megére, mit tudom én, XY forintot. Szia Desert, jó reggelt! Én továbbra is tartom, hogy ez így a legjobb megoldás. Legalábbis szerintem. Várjatok, hol vagyok? Nem maradtál le Desert, csináltam egy új mentést, tegnap offline, aztán igazából így sokkal összedettebb, meg jobban értem a játékot, mert mindent nagyon alaposan elolvastam, amikor újra kezdtem, aztán most jöttem be a templomba, szóval nem maradtál le semmiről.
Nem, sok helyen ugye nem olvastam végig a dolgokat, de nem azért nem akartam, hanem ugye chat közben inkább a chatet olvastam, aztán nem nagyon értettem, hogy mi történik. De ennek a játéknak például baromi jó a sztoria, ennek a nyomozósnak. Mocskos jól össze lett rakva. Most is azt mondom, hogy ezt megérte megvennem. Nagyon sajnálom, hogy az AC széria mostában nem is sokról szól, az Origins volt. Igazából, hogyha megnézed, RPG-t csináltak belőle, de végül is, hogyha te olyan buildet építesz, már lehet settenkedni, mert a Odyssey-t is ki lehetett úgy settenkedni, hogy csak azt töltöd meg, aki célpont volt, nem kell mindenki, csak kurva nehéz. Úgyhogy igazából, hogyha megnézed, a lehetőség végül is megvan mindegyikben, csak szerintem mindegyikünk inkább neki állt hentelni, mert egyszerűbb volt kivitelezni a questeket. Nekem pont ez jutott így eszembe. Oké, srácok, most annyi a feladatom, vissza kell menjek. Mennyi az idő? 15:49. Elvileg pont jók vagyunk. Oké, vissza a házhoz. Nem rajzoltam hozzá, egyszerűen csak azt csináltam, hogy ugye újra kezdtem, és lekövettem teljes mértékben azért. Ahogy írta a küldetéseket, úgy mentem és oda mentem, nem mentem be máshova, csak azt csináltam, amit írt, és úgy tök összeszedett a játék. Azt kell, hogy mondjam, úgy viszont nagyon fasza. Ó, találtunk egy zenét, már mehet is. Úgyhogy úgy van megcsinálva, hogy alapvetően tudjál szépen sorba haladni, hogyha oda mész, ahova ír a quest. Oké. Ninja Han, szia, üdvözöllek, jó reggelt! Chill ez zene. Opa. Mást tették meg a régi AC-ben, azért volt kontraszt. Ja, ne foglalkozzál vele. Értjük, mit írtál. Oké, na, alvás van, srácok, nézzük csak. Azt folytatjuk a progresszt, ezt most végigviszem. I'm certainly not done with the place.
Oké, azt mondja, most van meg az, hogy ugye meg kell csinálnunk ezeket a templomos oltáros részeket. Jó. Nyomok. Szekta. Kell nekünk a templom. Nézzük csak. Akkor a ládában lévő tárgyaknál, ami szívvel van jelölve, csak gyűjtögetésre. Így van, ez gyűjtögetés. Van is rá egy achievement, ha mindent összeszeded, mert azt megnéztem. Mármint, hogy a Steam fiókon. Csaba, jó reggelt, jó reggelt. Küldetés frissítve. Na, itt az éjszaka. Pierre, this is going to sound ridiculous, but I needed to talk to you, so here I am. I know it's not a phone, and you're not on the other side, but I make do with what I have. The evenings are long without you, and I miss our discussions. I'm locked up because of the monsters, so I have to find something to take care of. You'll never believe me, but I've discovered a new passion, making bullets for my pistol. It has become my comforting little evening ritual. Az elejétől egyébként, hogyha olvassátok tényleg ezt a játékot, mert hogy minden egyes szöveget, akkor nagyon összeszedett. When I can't sleep, I sort my tapes and listen to your songs again. This is by far my favorite time of the day. Well, it's already very late and I have a long day ahead of me tomorrow. I'm going to bed. Sweet dreams. Szép álmokat. Azt mondja. Nekem kicsit úgy jön le. Ez, aki azt mondja már, nem AC, az AC. Kerezett, nem szereti a változást. Hát, fene tudja, igazából most megértem azokat is, aki minden nézőpontot meg lehet érteni. Egy boldogasszony templom. It was really soporific, but I managed to finish the book found in the church. There is a lot of information about this place and the village in general. It's sad, but it wasn't such a bad evening in comparison. If we go back many centuries, St. Exel experienced a much more sumptuous period. Originally, this village was only a small fishing hamlet by the sea, but it was located on the only road between two larger villages on the coast. It is with the cooperation of four great figures that the village developed and experienced its greatest activity: the Vinios, who ensured the agricultural activity of the village; the Duralt family, who were dedicated to fishing activities; the Duc de Bliard, who ensured the defense of the village with his soldiers; and finally, the Abbot Royaux, in charge of the spirituality through its church. Thanks to the progress brought by this collaboration, St. Exel had been able to develop for 100 years. Én kíváncsi leszek ezekre a kövekre és ezekre a fényes kövekre, hogy azok is mik, mert ugye itt ez a ház, ahol vagyunk, ez azért van biztonságban, mert lent a alaksorban van egy csomó olyan kő. And in the transept of the church. They also built a cross at the end of the Assumption Church that is a receptacle for 4 plates, each illustrating one of the families. Once a year, these plaques are gathered and placed on the cross to allow the inhabitants of St. Exel to have a moment of commemoration for its history and its ancestors. Na, visszatérve a harcokra, Desert, igazából az is, nem tudom, mert ugye ide katonákat küldtek ki végrehajtani egy ilyen akciót, mert hogy itt már nagyon durva volt a helyzet ilyen téren, hogy ezek az aktivitások meg ilyenek megnőttek, és azok meg azt hitték, hogy itt a falu ugye, a lakosok, hogy valami ízét kaptak el, fertőzést, vagy bármit, és összeszedték őket. Ugye itt most az egész falu kiürült teljesen, így eltűntek az emberek egyik pillanatról a másikra. És lehet, hogy ilyen dimenzióváltások vannak, és ugye a sztorit, hogy megfigyeltem az elejétől, ide bekapcsolták ezt, amikor megfigyelték az óceánba ezeket a zajvisszaverődéseket, ami mozgott, ugye szabályos koordinátákon, ugye tenger alatt járóval kezdték el megfigyelni. A lényeg az, hogy az is bele van foglalva a Bermuda háromszög ebbe a történetbe,
Úgyhogy tényleg jó kis történet. Egy halász, egy mezőgazdász, védelem és pap. Igen, az 4 van. Egyébként ez a lejátszás sanszos, hogy egy puzzle megoldása, vagy nem lehet? Nem tudom. While I was crossing the church to reach the altar, I noticed light coming from an inaccessible room located just below. It's probably a kind of forbidden crypt? But then why would there be light inside? Considering the police are looking for cult members, this would be a perfect place for them to regroup in total secrecy. There's a procedure to follow to unlock the crypt's access, but it's going to be complicated. The door lock is linked to a mechanism inside the memorial cross. If I place 4 commemorative plates, the cross will unlock the door automatically. Well, supposedly, at least. Okay. Right now, only one of the 4 plates is inserted on Egyik van a keresztre helyezve, az amelyik Briard herceg, a védelem. A védelem az bele van helyezve a keresztbe. They seem to be commemorating specific families whose tombs are inside the church itself. My investigation is turning into a treasure hunt. Ja, ugye itt, hogyha tényleg le van írva minden, csak el kell olvasni. Based on the documents, the key that unlocks most of the doors in the church is hidden at the heart of the cross, and I can already access it. Oké, ugye a templom kulcs az meg a keresztnek a belsejében van elhelyezve. Nagyon jó. Nézzük, mi van még itt. Since I deactivated the jammer on the keys of St. Exel, the fountains react sort of like portals, allowing me to see the village under the snow, as if I was switching over several months later and rediscovering everything in another season. When I approach Rocky from the fountain, the water gradually begins to light up. If the pebble comes into contact, everything changes. Minden azonnal megváltozik, sír. I can literally change the weather in St. Exel on command. I read somewhere that the fountains were built a very long time ago, and that their source is the same groundwater deep under the village. That doesn't explain to me why it does that, but I prefer to warn you. Do you think there would be the same type of rock under the village directly? The only downside to all this is that triggering the storm using the rock doesn't work if it's snowing, and, well, it's super cold too. Oké. Vízi oszlop. Azt mondja, hogy azt, hogy pölöljön az AC adőszerre, azt mondom, jó játék, de te leholdod. Én meg azt mondom pölő, hogy a Last of Us gyenge játék, nem élvezhető pölő, csak egy példa. Igen, erre mondom azt, hogy azért mindenkinek megvan a szemszöge egy adott játékról, én azt mondom, azt tisztelni kell. Most attól, hogy mondjuk például Mostének nem tetszik egy AC, attól az én véleményemet nem fogja megváltoztatni, viszont én tiszteletbe tartom az övét, ugye kb. Én így gondolkodok. Viszont nem is akarom rátukmálni, hogyha neki nem tetszik, akkor nem tetszik, de az nem azt jelenti, hogy nekem nem fog tetszeni, ugye? Ez ilyen egyszerű. Did I ever tell you about the sea columns? It's the only thing I like about this hell. If you could see them, you would love them too. These are huge columns of water that start from the sea and rise. Már mindjárt mondok még valamit ezzel kapcsolatban. They exude a feeling of quiet strength, serene power. They carry with them rocks which gravitate alongside them throughout their ascent. I don't know how to describe it, but I feel almost calm looking at them. Still, I don't think we should be fooled by their placid appearance. Inside, thunder and flashes rage silently, reminding us that they are inhabited by a formidable energy. Moreover, they also emit strange and deaf noises, like an animal cry or a complaint. Anyway, I'm not the only one to be fascinated by az egyetlen, akit lenyűgöz ez a látvány. To these columns and flock to their base by the hundreds. Na, így végigolvasva ezeket, tényleg jó. As if waiting for something. I'm always afraid they'll get caught, but the columns are gentle giants.
One thing is certain. I will continue to admire them from the cliff. Na, srácok, visszatérve még erre, csak hogy most kicsit fényezzem meg magam, úgy meg van valami kazetta. Emlékek. Mindjárt akkor ezt, hogy meghallgatjuk. It all started 6 years ago. At the time, I was still a student, and I spent the little free time I had at the bar with my group of friends. In fact, we always went to the same one. We were happy there. What we particularly liked were the concerts organized by the small amateur groups that came by from time to time. Nothing very extraordinary in itself, but the atmosphere they created was magical and went wonderfully with our little evenings based on the cheapest beers we could find. After all, we were still students. And then, there was this group. They had been coming for several days, and their music kind of hypnotized me. The type of rock that you don't forget, and that I haven't forgotten. I must admit that the guitarist had something to do with it. His name was Pierre. There were always these moments after the concerts when the members of the group hung out a bit at the bar, but I didn't dare approach him, and I think he didn't either. The more it went, the more our eyes met, sought each other. I felt that something was happening. One evening, when the effects of the alcohol were strong, I no longer hesitated. I went to see him. From an outside perspective, it was probably embarrassing. At least I would have been. But that didn't seem to bother him. We talked for hours. But it seemed like it was over in an instant. I could see he was shy, and when we left the bar, I grabbed his arm and kissed him. We shouldn't have parted on a misunderstanding. I love this story. Our story. But that doesn't explain why we chose St. Exel to fully live our lives together, does it? At that time, Pierre and I were in our last year of college. We had already been able to take full advantage of the city and its agitation, and even if the years we spent there were fantastic, we really needed a change of scenery. A return to a calmer setting. Yep, that's what we needed. And it was when we were watching a report on a seaside region that we had the click. The landscapes were simply sublime. I always remembered what Pierre said to me at that time. Honey, okay, let's move. We just had time to finish our studies and put some money aside when an advertisement for a house for rent in St. Exel caught our eye. This song? Pierre had written a song about all that. Oké, na vannak a kazetták, ugye ezek a alvás után egy fontos összetevők. Ó, itt kaptunk még egy zenét. Na, visszatérve még, most kicsit fényezzem magam. Volt már nem egy játéknál olyan, most nem tudom mondani a játékokat, melyikek voltak azok, hogy tényleg elég sok játék végigjátszás született itt a kezeim között, mióta streamelek, de az tök jól eső érzés volt, hogy jöttek olyan nézők, akinek az adott játék az nem tetszett, nem vette meg, nem játszott vele azért, mert hogy nem jó. Látta nálam, hogy sikerül egy végigjátszást így prezentálnom belőle. Néha, amikor el tudom kapni a fonalat, akkor tényleg azt mondom, hogy sikerül elég frappáns dolgokat eszközölni egy adott játékba, ugye néha nem. Pont olyan játékok voltak, hogy bár kedves ilyen néző azt mondta, hogy baszki, ez a játék tök jó, arra, amit ugye előtte nem tetszett, és le is írta, hogy hát neki nem tetszett, de hogy nem is gondolta, de most, hogy látta nálam, ugye ez nem most volt, ez már korábban, ez régebben, erre így emlékszek, ezek így megmaradnak. És amiatt mégis megvásárolta, és játszott, és tetszett neki. Úgyhogy az sem mindegy, hogy az ember szerintem hogy látja működőképesen ezt az adott játékot, mert sokan ugye végigjátszák, bemutatják, de nem biztos, hogy a kellő oldaláról fogják meg az adott játékot, nem tudom. Én meg a Green Hell-nél jöttem. Szia, Sanyiszló, üdvözöllek! Minden rendben van, köszi. Returnál is így vagyok, ki fogom próbálni, ha megjelenik PC-re. Igen, a Returnál is egy olyan játék, hogy azt is van benne rage fázis, de mégis élvezhető. De azt is, hogyha valaki nem úgy mutatja be, hogy mi az lényegében, akkor ugye hát félre tud menni nagyon az üzenet. Azért próbálok
Ezért próbálok mindent úgy bemutatni, hogy amit lehet, ott a jó részét megfogni a játékoknak, mert rossz része úgy is van, meg rossz részt ezt az ember is generál minden játéknak. Lőszer, zsír. Legyen. Na ennyi. Menjünk tovább, csináljuk a feladatot. Ja, tényleg annyi, emlékeztek? Volt az, hogy fent az automatán, volt az a padláson az a játékautomata, amin a vonatokat kellett ugye a helyére irányítani, és meg kellett dönteni a gépben lévő rekordot. Annyi a változás, hogy azt megcsináltam. Az benne lesz majd a YouTube-on feltöltött videóba. Ugye a lényeget tudjátok, hogy mi volt, és azon meglepődtem. Kaptunk egy ajándék lézert. Másodikra sikerült megcsinálni. Kaptunk egy ajándék lézert. Ugye ez a rendes lézer, amit láttatok régen, amivel lehet így villogni. És vissza lehetett menni a bunkiba, kint az udvaron, és felszerelni a pisztolyra, és gyorsabban becéloz. Úgyhogy lézeres a pisztoly. Az azért van. Lehet applikálni a fegyvert. Nagyon durva. Cyberpunk mennyire szar, hogy 400 órán van benne. Nekem tetszett. Szóval én tényleg úgy, ahogy volt, végigvittem a CP-t. I have to go to this crypt. I feel that I am close to my goal. Töltsd meg a kripta keresztjét, igen, gyűjtsd be a Relux táblát, finom, szerezd vissza a templom kulcsát. Valaki vagy valami elpusztítja a tenger alatt járót, igen. Visszamegyünk most a templomba első körbe. Na, megjöttem. Másfél óra az út a templomig, úgyhogy ezt itt be kell osztani. Sajnos. George seems to have a particular skill for turning anything into art. Oké. Ennyi. Mehetünk. Első osztályú fight volt. Hozzám se bírtak érni. Ugye, hogyha jobban megnézzük ezeket a támadó ilyen anomáliákat, ezek olyanok, mint a katonák lennének, mert ugye gázállarcban vannak, katonai felszerelés van rajtuk, csak olyan, mintha másik dimenzióból jönnének elő. Úgyhogy erre még kíváncsi leszek, hogy ez az anomália cucc, ez mitől van. Erre itt még nagyon kíváncsi leszek majd. Erre gyorsan megszerezzük a kulcsot. Oké. Itt is vagyok. This key will allow me to explore the church a little more. I've seen the same kind of lock around. Oké, megvan a kulcs. Szuper.
Keresd meg a templomot. Valamit ott rosszul fordítottak, mert a templomunk az ugye már megvan. Oké, szuper. Új izénk nincsen egyelőre. Más ilyen dolgunk. Hol nyitom ki a ajtókat? Pillanat. Erre visszafele. Aha, itt van egy ajtó. Másik oldalról van zárva, igen, ezt máshonnan kell kijönni belőle. De ezért lesz ez így, hogy elmegyünk erre. The annual high mass is still maintained for the day after the feast of the village. Like previous years, we are expecting many of you. The sect had chosen the right place and the right time to strike a blow. A szekta. Na menjünk tovább. Oké, és akkor ide nem jöttünk be korábban, ugye kell nekünk innen ezek a leírások. Tomb of the Dureau family. Ez az. Family who contributed greatly to the creation of the port of St. Exel. The fishing activity was so important that the family built their house at the end of the quays. They thus were the first informed of the contents of the merchants' cargoes in St. Exel. An envied position. Jó, és akkor ugye megvan a nyomunk ezáltal, hogy őket a dokkoknál kell keresni, így van. És a másik család, pontosabban a harmadik, akitől kell a tábla, az meg elvileg pont MS végében van leírva, így is van. The de Vigneault Mausoleum. They played an important part in the development of St. Exel. This family was in charge of the local mezőgazdaság. They ultimately defended the village by burning their own crops. The flower house was once their home. Virágos ház, így van. Jó, megvan ez is. Oké, ott van a nyomunk, ezt most már csak csinálni kell. Szépen. Meg erre itt tovább megyek. Kicsit jobban felfedezzük a templomot. Tűzijáték, jó, ezeket majd, ha visszamentünk a házba, én ki fogom pattintani. Oké. Ugye a hátsó udvar, ja, ezt is utazás, a házhoz gyorsabban el lehet jutni ezzel is. Ezzel a hátsó udvarra. Egyelőre viszont nem megyünk sehova. From the city of St. Exel. The structure has been weakened and water can infiltrate the wall. The town will start the repairs soon so they can avoid a collapse before winter. It doesn't look like they had time. Új nyom. Azt mondja, hogy mit ír? A megölt falak összeomolhatnak, igen, így van. Csak nekünk ahhoz kell majd egy fejsze. Hogy állunk idővel? 10:42. Itt a fejsze. És itt a tél. Planks removed. Nagyon jó. És így fel is tudunk jönni, és ugye itt van nekünk ez a játék. Ezt meg gyorsan megcsináljuk. Azt mondja, hogy... Ezt hogy csináltuk tegnap? Mindenképpen ki kell, hogy toljam idáig ezt, ugye? Ezt utána ezt kell kitoljuk.
kb. Idáig. Jó, azt mondja, hogy ezt áttolom. We often forget the path that brings us back to the finish, to the beginning, to the start. Yes, to the start. Ezt oda. Hogy is volt ez tegnap, backi? Yet you'll figure this one out easily, I hope. Mondjuk azt, aha, oké, azt hiszem megvan, ezt betoltuk teljesen ide, hogy legyen hely. Aztán ezt el kell toljam legalább ide. De azt nem tudom, hogyha ezt betoljuk ide, akkor elvileg így jók vagyunk. Gyakorlatilag meg nem hiszem. You know it as well as I. The devil hides in the details. The solution of this puzzle too. Ez már egyszer ugye meg volt, csak ez nem olyan egyszerű. Yet welcome to one of the original creation from George. Mindenképpen ezt oda kell tolni. Ezt mindenképpen túl kell toljuk. Szerintem ide. Ezt szerintem le kéne ide tolni. The prizes obtained do not engage the responsibility of George Workshop, the event of bodily injuries or even severe burns. Az a puzzle-ös rész mekkora The egy next szemét. welcome to one of the original creation from George Workshop. És nem tudom, hogy hova kéne eltolni. Várjátok, azt mondja, hogy azt föl, azt le. Az a baj, hogy ezt feltolom, ez nem lesz jó. You know it as well as I. The devil hides in the details. The solution of this puzzle too. Asztalos gamer, szia, szia! Máshogy ezt nem fogom tudni megoldani. Mert hogyha most oda felmegyek, ezt én nem tudom kinyitni, ezt a baromságot, bazd meg. Hogy a pöcsbe volt ez tegnap? Mit hova kéne toljak ahhoz, hogy ez jó legyen?
baj, ha ezt feltolom oda, akkor az már beszorul. Ez jó kérdés. Most, hogy mondod, ez frappáns ki. Várjál, mindjárt megnézzük, mert addig ezt még sose néztem. Eddig ezt még sose figyeltem meg. De mondjuk hiába tudják eltolni, mert nem tudok kimenni innen addig, úgyhogy nekem kell eltolni elvileg. We often forget the path that brings us back to the Ez itt a finish, probléma. to the beginning, to the start. Yes, to the start. Solve this puzzle and win a coin to use in George Ezt workshop. tegnap már egyszer megcsináltuk pedig. Ja, nem lehet. Várj egy kicsit. Oké, tudom mi a baj. You'll figure this one out easily, I hope. Ezt betolom ide. Ezt behozzuk ide. Átmegyek ide. Ezt ide. Áttekerem az egészet. Nem jó. De jó. Ezt behozzuk ide. Ezt vissza tudom ide tolni. És akkor most van az, hogy csinálnom kell egy teljes fordulást. Elvileg. Na végre. Meg lett. Fél óra.